Sziasztok! Újból itt vagyok, és ez itt lesz a part 2, az második epizód part 2. Igen, 10 akciópont van, nem káprázik a szemetek. Bár, az enyém igen. Szóval, a lényeg az, most már nem is tudom, hogy Nathanielt vagy Castielhez kell mennünk. A lényeg az, hogy már majdnem befejeztük a múltkor az epizódot, de akkor elfogyott az akciópontunk, és most 10 akcióponttal megyek, nekivágok, és ha nem lesz most se elég, nem part 3 lesz, hanem le fogom állítani a videót, és következő nap fogom tovább venni, szóval nektek olyan lesz, mint az első résznél, hogy elmentem vacsizni. Na, aztán Castiel kell most aláírnunk az igazolást, és nagyon fel kéne hoznunk vele, hogy vele randizzunk, de szerintem én kedden fogok, szóval bocsánatot kérek előre, és ha nem Castiel-es kép lesz, akkor újra fogom játszani, majd az epizódot valószínűleg, és igen, hát ja. Szóval menjünk. Na végre, köszönöm. Átadtad az üzenetet, igen, és mi van? Nagyon kitart. Hát nem tudom, hogy minden segítén. Nem írok alá semmit, megértetted? Tuti azért csinálni, hogy engem kirúgjanak. Ide figyelj, elegem van a vitáitokból. Aláírod, és ha valami bajod van, azt megbeszéled vele, ragaszkodom, hogy aláírja. Nem ez kell, ha vele akartok randizni. Micsoda? Tényleg? Nem akarom, hogy kirúgjanak. Hagyjuk azt az orvosba igazolást, vissza neki. Ez fel fogja nálunk vinni. Nem íratom alá az igazolást Castiel-re. És azt a fejet nézzétek! Meg cuki. Gondoltam, hogy megértesz, köszi, udalszik, megnyitod, meg is elmondjuk a dolgot. Ez már nem lesz egyszerűbb. Ne szívas. Nathaniel. Baszki! Már csak meg kellett volna mondanom Nathanielnek, hogy nem írtam alá az igazolást, és hogy szarok a fejére. Nagyjából ennyi. De nem. Ez a játék szopat minket. 50! Gyerekek, Castiel-lel randizunk. Castiel-lel fogunk randizni 50-nel. Nem gondoltam volna. Úgyhogy azt tudtam, hogy hogy nem íratom alá vele az igazolást, az tetszeni fog neki, és felviszi ide, hogy ennyivel. Na jó, elegem van. Szóval, most megnézem, hogy ezzel a szaros Flower Power játékkal tudok-e valamit nyerni. Úgyhogy, szóval mindjárt jövök. Nos, szereztem 4 akciópontot, még én sem tudom hogy, de ha Nathaniel nem fog most itt megjelenni, eskü felpofod. Jó. Nathaniel nem jelent meg, ezért mi szívjuk. Úgyhogy köszönöm. Nem köszönöm, mert bocsánat, egyben lesz majd, amikor megtalálom ezt a nagyon jó fej Nathanielt, vagy nem tudom mikor lesz. A lényeg, hogy majd megtalálom, és hát köszönöm, hogy majd. Szóval majd innen folytatjuk.
nekem holnap, ti meg úgyis egyben nézitek, hát akkor én most elbúcsúzom, sziasztok! Na, közben eltelt egy nap. Megint van, hát eleve 10 akcióponton volt, csak ilyen hülye játékkal szereztem 3-at. Előre is lehet gratulálni. És akkor ugye az van, hogy Nathanielnek meg kell mondani, hogy Castiel nem tudjuk aláíratni az igazolást, és hát ugye majd, igen, csak hogy Nathaniel nincs itt. És én segbe rugom. De miért nincs itt? Szóval megint a nagy fasznak veszem, már bocsánat a kifejezést fel, mert nincs akciópontom. És elegem van, hogy sehol nem találom Nathanielt. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek, bármint, na, szóval köszi. Sziasztok! Szóval itt vagyok, Igen. És most, hát úgy volt, hogy addig nem indítottam el, amíg meg nem találom Nathanielt, és na most végre megtaláltam, úgyhogy rohadtul örülök, és akkor nézzük is. Ó, és itt a híres kép, mint hogy Castiel idegbeteg lenne. Hátulról. Na. Természetesen mi Castielt választjuk. És eljött a randi vége, óla, ó, óla, ó, óla, óla. Század dolcsi, egy havi fizetés, normális a között. Na, azért ez a ruha mondjuk mégis jobban néz ki, mint már ez. Na, Nathaniel sor nekem nem jön be, és pont, még az is közbe zavarhatna, hogy nincs annyi pénzünk, de pont van annyink. Szóval itt azért figyeljtek. Úgyhogy meg tudjuk venni. Ez a Castiel-es ruciska. És végre már meg tudtam csinálni, mert ma beszartam volna, hogyha nem tudom. Jó. Persze, nem rám tartozik, de mi azért mindig beleütjük a pofánkat a dolgokba, majd így a későbbiekben is. Ilyen kis ilyen kíváncsi csajszikkodjunk, hogy ilyen finoman fogalmazzak. Na, és ez a kép. Na, azért csak nézni kell azt a mi fejünket, illetve Castielét is. Szóval így nézzétek. Ez a fej. A fej. Persze, lenyugtatod, hát nem tudom, hogy csináltad. Ó, és készen vagyunk. Ennyi volt a második epizód. Kicsit ilyen szakadozva, de megcsináltuk. Harmadik epizódra jó sok akcióponttal jövök vissza, mert nagyon sok kell. Nagyjából olyan 200, ami ha jól megy, akkor az egy hét lesz. Vagy 2 hét lesz. Ha rosszul, akkor több. És akkor találkozunk legközelebb. Nem ez kell. Köszönöm, hogy megnézitek, ha megnézitek, és akkor sziasztok!